verseny szervezője. Mit vársz ettől a mai részvételtől? A mai versenytől azt várom, hogy elsősorban az, hogy nem marad el. Csak egy picit a humor kedvéért mondom, de azt hiszem, hogy ez a minden havi első vasárnapi verseny lesz. És azt várom, hogy ne hunyhadás legyen egész télen, hanem tavasszal óriási nagy játékodással menjünk neki a szabadtéren. Szeretnék úgy itt állni a verseny végén, mindenképpen dobós helyre szeretnék leérni. Szeretnék egy 24-es gyakorló költségét menni, ami igen jónak számít szerintem, még így a magyar játékosok között. Reméljük, hogy ma is tudok legalább egy ilyen kört menni, nem kell végig 24 legyen, de jó lenne, örülnék neki. Hát ettől a mai versenytől azt várnám, hogy 80 pont alatt teljesítsek 3 körben. Mondjuk ez lenne a elvárásom magamtól, hát remélem sikerülni fog, hát ez egy olyan 26,3-os átlag, hát bízok benne, lesz benne jobb kör is, de ez lenne a vágy. Aztán is sikerül, majd meglátjuk. Igen, ez az év első verseny igazából nagy elvárásaim nincsenek, viszont emlékszem, hogy tavaly dicsérettem, hogy szeretném mondjuk abból kiindulni. Remélem, hogy minél jobban fog sikerülni, aztán hát a célom mondjuk egy 26-os átlag. Jó volna, hogyha sikerülne a 3 körben. Mondjuk 4-1-es szerintem a 2-es pályán is, meg a 3-ason. Akkor nagyobb célok egyelőre nincsenek? Nincsenek, ez az első. A mai versenyre hosszabb kiadás után az első verseny, és mint minden első versenytől 15 év vagy 10 éve mióta golfozom, azt várom, hogy halomra verek mindenkit természetesen. Végre berobbanok az élvonalba, ez. Ettől is ezt várom. Én azt várom a versenytől, hogy a felkészüléshez képest jó eredményt érjek el. De több időben nem túl sok lehetőségem van játszani, sajnos teszem hozzá, de szeretném azt, hogy egy kicsit sikerül visszahozni a régi idők élményeit, és jó sokászik. Van egy titkos vágyam, de azt nem szeretném most elmondani, majd viszont elmondom akkor, amikor teljesült vagy nem. Természetesen egy nagyon színvonalas verseny várok a mai napon, és tudom, hogy ez így is lesz. A mezőny krémje javítva. Köszönöm. Azt szeretném elvárni, hogy sokkal jobb legyek, mint ahogy szerintem tavaly még nem játszottam olyan jól, mint én. Hogy a másik pedig úgy szeretnék, hogy sokkal többen legyünk, többen jelenjünk meg a versenyeken, mert ez fontos lenne. Azt várom a mai versenytől, hogy marad még állsz a talsólyomban, mert az edzéseken az összeset lehet, hogy elnőttem. Így szokott lenni. Úgyhogy mivel ez teljesült, így úgy érzem, hogy elégedett vagyok. 26-25-26. Sajnos a 17-es pálya meg a mosolygós az nehezebb volt, aztán ott lettek a hibák, legalább tudom, hogy miket kell kijavítani.
úgy érzem, hogy a kis csapat, akik itt voltak, ők nagyon jól játszottak, és nagyon jó eredményeket értünk el. Nagyon jó hangulatú volt a verseny, úgyhogy a többieknek csak azt tudom mondani, hogy ha rájönnek, akkor jöjjenek. Külön dicséret a Kincses Ildinek, aki egyéni csúcsot ütött meg, nagyon szépen játszott, és Galika meg Noémi előtt megnyerte a nőit, úgyhogy tényleg gratulálok. Saját teljesítményemet elfogadom, bele vagyok nyugodva, mert egy olyan játékos vert meg, aki a világon a 4. helyezést is már megszerezte. Sajnos a hibapontok jöttek, mindig ezen múlik a dolog, hogy egy-egy pálya rosszul sikerült. Most is így volt, de gyakorlatilag az eredmény elégedett vagyok a helyezéssel is, de harcolok. Rossz volt a formaidőzítés, tegnap jobb köröket mentem, egy-két gyakorlókat mentünk, akkor kicsit pozitívabban láttam ezt a mai napot, de legközelebb majd jobb eredményt fogok elérni. Bízok benne, hogy mások is, mert az embert azt hiszi előrébb, hogy egy kicsit szeretem mindig jobb lenni. Nem mentem túl jót, sőt 98 összpontszám, tehát az szerintem nagyon sok tőlem. Ennyi már sokkal jobb 3 körös versenyeket is játszottam itt, úgyhogy gyakorolni kell és pontosítani a stílusban. Én csak azt tudnám így elmondani a verseny végén, hogy baromi jó verseny volt. A halomra verés most elmaradt. Azért az elején, a lelkem mélyén az elején azért gondoltam, hogy számítottam valami hasonlóra, de hát végül is van még egy csomó verseny, úgyhogy a halomra verés azért mindig ott lóg a fejetek fölött a levegőben. Ha nem most, akkor majd legközelebb. Harmadik lett, 103 ponttal, talán az utolsó körben egy kicsit elfáradt, mert látom, hogy az nem sikerült igazából. Tóth Noémi Szolnok. Második helyezett lett, 33-31, és a szintén egy gyengébb utolsó körrel, összesen 101 ponttal Sipos Valéria Torres. Első helyezett lett, és én azt hiszem, hogy nagyon kevesen vannak eredókerek, mert szenzációs eredménnyel jött be, egy-két fiút is megelőzve, és a kitartó, szorgalmas munkának köszönhetően női pályacsúcsot állított föl a 28-as körével Kincses Ildikó Torres. Egy-két volt. Számomra ez nagy meglepetés volt, hogy sikerült elég jó eredményt elérnem. Hát tulajdonképpen én úgy terveztem, hogy ha harmadik leszek, én annak nagyon fogok örülni. És nekem ez volt a vágyam, hogy harmadik tudjak lenni. Akkor most csalódtál? Hát tulajdonképpen ezt nem mondhatom, csak ez most egy a mai napra vonatkozó eredmény, és az én eredményemnek nagyon örülök, de azt tudom, hogy még nem vagyok azon a szinten, hogy folyamatosan tudnám ezt produkálni. Harmadik, a mai nap
kiegyensúlyozottabb eredményével, 3 darab 29-es körével, 87 ponttal Koleszár Krisztina. Második meg 82 ponttal senior kategóriás koleszes játékos Tóth János. Első helyzet lett remek sorozattal 26, 25 és 26-os körökkel 77 ponttal Pálinkás Csaba, Ausztria Wien.